el vannak merülve a vízben. Ne tessenek víz alá bukni és megharabdálni a lábujjaimat. Ilyen érdekes, hogy ezek a félelmek vajon honnan vannak az emberben, hogy most szemmel kell tartani, hogy hú, biztos most bukik alá, és most fog villám gyorsan idejönni és lábujjan harapni. De csak nem. Jó van. Megúsztuk. Szó szerint. Te jó ég. Fogtok nevetgélni? Aha, meg ezek már forognak is. Oké. Ja, oké. Aranyosak vagytok. Igen, aranyosak vagytok. Mindnyájan aranyosak vagytok. Csak maradjatok szépen itt, nyugiban. Oszi bácsi meg elmegy, hát nem is tudom, hogy hova. Hát arra ne. Szerintem arra ne. Inkább el. Úristen, mi ez áll? Jó kis meglepetés gameplay, mi? De nem számítottatok szerintem. Gombicskú. De várj, innen jöttünk? Vagy ez egy másik gomba? Ja, oké. Akkor viszont menjünk itt fel most. Most itt fel. Lehet ugyanoda fogunk kiukadni, és végül is arra kellett volna menni. Aha. Érdekes, időnként így elkezd zihálni a karakterem. Mi van akkor, hogy ide beesünk? Meghalunk. Gondolattam volna, de nem baj, hál' Istennek nincs végső halál. Ultimate Death. És jöhetünk erről is. Ja, úgy megterhelő pszichésen, hosszú távon ez a játék. Így is, hogy így nem történik igazából semmi. De hogyha most ilyen félelmetes zene lenne, akkor lehet, hogy már kinyomtam volna. Lehet, hogy lesz majd. Most itt körül tudok csúszni. Nem ez a levezető, kivezető cső. De hogyha valaki ott csúszik le, ki tudja milyen magasról, akkor így neki kenődik a falnak. Szus Mária. Most elkezdenének üldözni azok a figurák, és akkor bum, zene beindulni, hogy jaj, ne, rohanjunk. Úristen, ott egy békuci. Hogy az így megindulna felénk. De erre számítasz te is, nem? Vagy csak az én agyam ennyire elcseszett? Valahogy ezek a félelmek. De kéne egy ilyen kérdőívet készíteni. Szóval a játék végére én beraknék egy ilyen kérdőívet, hogy például ezen a területen, amikor így közeledtél ez a békához, akkor te is attól féltél, hogy hirtelen rád fog támadni? És akkor mit lenne 3-4 opció itt, amitől féltél. És akkor lenne persze, hogy lenne egy 5. Én semmitől nem féltem. Jó, ezeket lehet tolni, nézd oda. A végre valaminek van fizikája. Hát nem tudom, erre menjünk, ott nincs semmi. Mi az? Hát ez érdekes. Újfajta csempe. Te is akarsz ilyet csinálni? Válogathatunk a csúszdák közül. Most valami töltés is volt.
Hát, nem is tudom. Legyen a kék. Elvink rá a stúdiós szín. Még én biztos nem mernék így lecsúszni. Nem mernék ide csúszni, hallod? Lemásztam volna óvatosan. De jó. Ilyen élményem nem volt gyerekkoromban. Labdák. Csú. De még jó, hogy a kéket választottam, nem? Mert csak ez vezetett le. De összes többivel neki ütköztünk volna a falnak.